Az elkövetők többször próbáltak elmenekülni a rendőrök elől, azonban balesetet szenvedtek. Árokba hajtottak, amelynek következtében több migráns is megsebesült. A készenléti rendőrség nemzeti nyomozóiroda lezárta a nyomozást a három litván férfi ellen, akik Olaszországba akartak csempészni indiai, pakisztáni és bangladesi állampolgárokat. Itt a rendőrség! Törvényeivel felszólítom! Szépletbe tartózkod a személyeket! A csongrádi kommandósok itt éppen egy embercsempészbanda tagjaira csapnak le. Az köztudott, hogy a déli határszakaszon erős a migrációs nyomás. Így szerb oldalról az embercsempészek vagyonokért próbálják megátjuttatni a menekülteket. 2021 nyarától az erőszaktól sem riadnak vissza. Mindennapossá váltak a kollégáimat ért támadások, vagy az ő szolgálati gépkocsijaikat ért támadások. Kővel, fával, fadarabbal, téglával, minden olyan eszközzel, ami a migránsok vagy az őket segítő embercsempészek kezébe kerül, támadják, lövik a határt védő rendőröket. A radar tavaly októberben forgatott a szerb határnál, és bejutott egy őrzött parkolóba. Ez nem a Mad Max film díszlete. Határzárnál járőröző szolgálati autókat folyamatosan dobálják, rongálják. Az embercsempészés a nemzetközi szervezet bűnözés egyik fontos részét alkotja, hiszen rengeteg pénz van benne. A nyugat-balkáni útvonalon érkezőket próbálják meg illegálisan Magyarországra csempészni Nyugat-Európa felé. Egy főnek átlagosan 4000 eurót kell fizetni egy európai útért. Az NNI most fejezett be egy litvánokból álló embercsempész banda elleni nyomozást. A készenléti rendőrség nemzeti nyomozóiroda a székesfehérvári osztálya a három litván állampolgárt többszörösen minősített embercsempészéssel gyanúsította meg, és most nemrég fejezte be velük szemben a nyomozást, és küldte meg vádemelési javaslattal az ügyet a Veszprémi járási ügyészségnek. A litván sofőrök el akartak menekülni a rendőrök elől, ez azonban nem sikerült, és az árokban kötöttek ki. A minősítések azt jelentik, hogy vagyoni haszonszerzés véget követték el a bűncselekményt ezek a litván állampolgárok. A migráns személyek sanyargatásával történt a bűncselekmények elkövetése, és bűnszervezetben történt az embercsempészés. Itt a sanyargatás azt jelenti, hogy ezeket az embereket bezsúfolták különböző kis teherautókba, és nagyon kevés és szűk hely volt nekik biztosítva arra, hogy ott a gépjárműben helyet foglaljanak. Általában 20-40 főt zsúfoltak egy kis teherautóba. Az egyes eljárásokat különböző vármegyék kezdték meg a litván állampolgárokkal szemben. Folytatott büntető eljárást Veszprém vármegye, Zala vármegye, illetőleg Békés vármegye is, és aztán a készenléti rendőrség nemzeti nyomozóirodának a folyamatos monitorozása és a migrációs tevékenységnek a figyelemmel kísérés és nyomán jutottunk el oda, hogy ezek között az állampolgárok és elkövetők között kapcsolat lehet, és hogy egy bűnszervezethez tartozhatnak. A Nemzeti Nyomozóiroda Fehérvári osztálya egyesítette az ügyeket, és ők folytatták az eljárást. A beszerzett adataink alapján ezek az elkövetők a déli határnál vették fel ezeket a külföldi állampolgárokat, majd pedig Magyarországon keresztül Szlovéniába vitték volna őket, illetőleg a végcél az Olaszország lett volna. De hogy onnan adott esetben még mely országba mentek volna tovább, erre viszont már nincsen adatunk. Az biztos, hogy ők azt vállalták, hogy Magyarországról egészen Olaszországig eljutatják ezeket az embereket. Ilyen esetben szokatlan az olaszországi végállomás, általában Németországig viszik a migránsokat. A rendőri intézkedések során ezek a migránsok bangladesi, indiai, illetőleg pakisztáni állampolgárnak vallották magukat, de természetesen, ahogy ezekben az esetekben lenni szokott, sem a magyarországi tartózkodásukat, sem pedig a személyazonosságukat hitelt érdemlően nem tudták igazolni, tehát az ő bemondások és elmondások alapján tudjuk azt feltételezni, hogy valóban ilyen állampolgárok voltak. Mindhárom litván embercsempész letartóztatásban várja az eljárás folytatását.